Bár sejtem, hogy neked könnyebb lenne azzal a tudattal élni, hogy a hozzám hasonlók élete fos, nagyon szívesen felhomályosítalak, hogy azok az emberek, akik kimerik mondani azt, amit mások nem, reálisan látják a világot, és azt szerint is élik az életüket, általában békésebb és nyugodtabb környezetben tengetik a napjaikat. Nézzél csak rám! Itt csillezek a júliai Alpokban. Nem hallod a madarakat? Ha a meggyőződésemmel ellentétesen nyilvánulnék meg, akkor elárulnám saját magam. Tudom, hogy a legtöbben elég megalkulóak ahhoz, hogy így járjanak el, annak az oltárán, hogy majd mások jobban kedvelik őket. De ez csak azért van, mert nincsenek jóban önmagukkal, és félnek attól, hogy egyedül maradnak, vagy nem találják meg azokat az embereket, akik osztják a véleményüket. Ha békében vagy azzal, aki vagy, akkor már nincsen szükséged mások megerősítésére ahhoz, hogy jó kapcsolatot ápoljál önmagaddal. És ez baromi egészséges. Ahogy már arra sem lesz szükséged, hogy szépítsd a dolgokat, és képessé válhatsz elfogadni egyes kellemetlen dolgokat, anélkül, hogy takanöntenéd cukormázzal. Nem kell oda az a cukormáz. Érted? Hiába mondod azt, hogy jaj, de jó táncolni az esőben. Nem, esik az eső, vizes leszel és megfázhatsz. Nézheted a jó oldalát, de nem kell nyakon önteni cukormázzal. Illetve van itt még valami. Amikor képessé válsz arra, hogy meghalld és meghallgass mások véleményét, anélkül, hogy személyed elleni konkrét támadásnak vennéd, teljesen meg fog változni az életed, dude. Hidd nekem.